Ugye ma Mikulás? Ma itt volt. Jaj, mamu! Mama, itt volt a Mikulás. De téged kihagyott. Nem. Nem, ott van az zöldbe. Zöldbe? Igen. Nem tudod, mi van a zöldbe. Azt nem tudom. Hát virka. Habár nem, de írtam neki. Hogy? És ő biztos, hogy nem tévesztette el. Nem tévesztette el házszámot. De aranyosra vitt, amit írtál neki. Oda is. Ő már 2 helyre kapja. Ide is. Mondtam neki aranyosilak címemet, meg a idei címet De is. is címet. Mondtam És neki. honnan tudod, hogy nem Virgács van benne? Hát, mert én jó kis fiú voltam. Gyuri volt nagyon rossz. Nézd meg, most is búslakodik. Nem kapott semmit. Tesse. Tesse. Én kaptam, Bigi. Én nem várok rád. Hova mész? Nem várok, Nem, hol mindig a olyan. Fögled. Mit akarsz? Görgő, nem kapsz semmit sem. Mind a kopaszok, gyere. Nézd már. Tényleg? Nézd meg, nyuszi. Tényleg. Mi a fasz csinálsz? Ez a Mikulás. Ez a Mikulás. Nincs otthon senki. Látod? Kihullajtotta összes hajat. Mondom, hogy nem kapsz semmit. Kicsoda. Te. Én kapok. Dehogy kapsz? Én kapok. Most. Nem kapsz. Jaj, mama, hall. Ott vannak az oknik. Te rossz voltál, te nem kapsz semmit. Kiadjunk. Ákos, te rossz voltál, úgyhogy nem kapsz. Az oknikot is a Nem Mikulás volt a hozta. drágom. Válasz, csuk fel villad. Nézd, mit csinál? Mit keresül? Azok? Nem ott, Hol? édes szívem, itt te. Ja. Na jó, már ezért annyira örülök, hogy mit ma azt tudom. Lök! Már hol a fejem? Ez csak egyik. Azt is a Mikulás hozta. Kereső! Jaj, jaj, mama, köszönöm. Jaj. Régi, most ne kamerázzál. Plusz 18-os. De az oknit is a Mikulás hozta? Azt már fehér. Ezt a Jézus. Ha úgy fájadért írtam a télapónak, hozzon rá valami kenőcsöt. De baszott rá lehet. Alig tudok hajulni. Úgy érzem magam, mint a 60 éves. Hát ezért nem kapsz semmit, mert a 60 évesek már nem kapnak. Kicsi az okni is rá, amit télapó vagy a Jézus elbaszta. Miért? Jézus! Mondtam neki 43 és felett. De mi? Te Debi. Nagyon nem volt tisztában akkor voltam. A mínusz letagadhatna egy olyan 20 évet. Megadtam, fogok semmit kapni tőle. Tessen már Én mondtam. meg fogok kapni, mert örülök a Mikulásnak, meg a télapónak, meg a Jézus. A Mikulás meg a télapó ugyanaz. Nem mondom. Aranyosok mondom. Aranyosan minden máshogy van. Te is más vagy. Jaj, kicsába a tízaim. Mire visszagyűsz, át fognak tűnni ajándékok. Na nem, De, nem. de. Eltűnnek, akkor majd megint írok neki. Ha télapó, hova tetted a ajándékomat? Komolyan mondom, gyerek.